Sziasztok! Megnézzük az ikerlángoknál mi várható. Mi várható az ikerlángoknál a következő héten? Mit tudhatunk meg róluk? Mi van ő náluk most? Jelenlegi kapcsolat hogyan áll? Tehát a kapcsolat jelenlegi állására kérnék szépen, hogyan áll az ő kapcsolatuk jelenleg, mit tudhatunk meg? Lehetséges, hogy a női fél el van nyugodtan az ő életében, stabilnak érzi magát, ő úgy gondolja, hogy jól alakulnak körülötte a dolgok, de mégis a kapcsolatban van valami ilyen bizonytalanság, vannak félelmek, leginkább úgy érzem, hogy attól való félelmek vannak, hogy újraindul-e, lesz-e itt ebből valami. Úgy érzem, hogy most leginkább mondom, a női félről érzékelem azt, hogy az ő bizonytalanságát, az ő kétségeit mutatják a lapok az újrakezdésre, illetve talán a hogyan továbbra vonatkozik ez, hogy úgy általában véve hogyan tovább, hogy mit csináljon most. És akkor most a gyermekre kérek először, hogy erről mit tudhatunk meg a gyermekre. Milyen információt kapunk erről? Olyan, mintha úgy érezné, hogy kevés a rendelkezésére álló információ, nem tudja, hogy hogyan változnak a dolgok. És itt most az jön nekem közbe, hogy kevés a hite ahhoz, hogy átadja az egészet az univerzumnak, átadja a teremtőnek, hogy ez az átalakuláshoz szükséges lenne az, hogy ő ne foglalkozzon ezzel, hogy hogyan lesz tovább, hanem csak úgy csinálja a dolgokat. És most itt ezt érzem, hogy ehhez nincs meg benne a kellő bizalom. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. Az ikerlángoknál nálam itt az özvegyasszony mindig a női felet jelenti, tehát a másik nő jelölőt az itt ez jelenti, és az özvegy férfi pedig magát az ikerláng férfi párját, és nálam a férfi az férfi, a nő az nő, és nincs keveredés. Tehát egy férfi és egy nőről van szó. És az akkor az özvegyasszonyra kérnék szépen, hogy őről mit tudhatunk meg itt bővebben, mi ez itt. Hát nagyon úgy tűnik én nekem, igen, hogy ő azzal vívja most a legnagyobb lelki csatáját magában, hogy az ő anyagi biztonságát megteremtse, az anyagi stabilitását létrehozza. Elképzelhető, hogy ő a múltban jó anyagi körülmények között élt, és most valami megingott benne, és ennek a kiegyensúlyozása történik most éppen, és a házra is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Mi itt ez a ház? Igen, hogy érezze jól magát, ahol van, és ne bizonytalanodjon el újra és újra, ha hall valamit,
akkor az ne keltsen benne kétséget, hanem maradjon meg az ő kitartásában, elhatározásában, és maradjon ő stabil az ő életében. És a bíróra is kérnék szépen. Igen, itt megint ez jön elő, hogy ő elvileg jól el van magában, ezen munkálkodik, hogy az ő stabilitását vagy a anyagi biztonságát megteremtse, és a negatív vagy a más tartalmú információk ellenére ő maradjon meg a stabil helyzetében, de azért bizonytalankodik, mert erős benne a vágy a párja után. Ugye itt is már kijött az, hogy azon gondolkodik és fél, hogy nem lesz új kezdet, és itt megint ez jön, hogy nagyon erős benne a vágy, nagyon sok akadály látszik ebben a kapcsolatban, és reménykedik abban, hogy itt azért történik valami csoda, ami aztán hát a szenvedélyhez vezeti őt. Ugye az isteni párnál, az ikerlángoknál nagyon-nagyon jó a kémia, úgyhogy ezen nem is lehet csodálkozni, hogy ő például erre vágyik. És akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek egymás iránt, mert most a női félről volt szó, egyértelműen itt a férfi jószerivel meg sem jelent, ez most a nőről beszéltek a lapok, de akkor megnézzük, hogy mit gondol a férfi ikerláng a női párjáról. Mit gondol ő most? Milyen gondolatai vannak? 2 kérek. És a nő mit gondol a férfiről? Hát a férfi részéről azt gondolja, hogy a nő biztosan szerelmes, de vagyis, hogy a szerelemre gondol a férfi is, és nem csak, hogy a nő szerelmes, hanem ő is, és hogy egyébként pedig a nő szomorú. És akkor kérnék szépen itt a szerelem lapjára. Hát ez a férfi személy az nagyon reménykedik, hogy úgy alakulnak a dolgok, ahogy amire vágyik. Reménykedik ebben, hogy a vágyaik teljesülnek, és a szomorúságra is kérnék. És itt megint az, hogy valami csoda történik, és valami olyan információ érkezik, ami aztán ebből a nehéz helyzetből őket kisegíti. A nő részéről viszont, hogy gondol a férfira, azt gondolja, hogy a férfi még mindig küzd a maga függőségeivel, és azt hiszi, vagy azt gondolja, hogy egyébként meg jól éli az életét, és nincsen vele semmi különös, és akkor lássuk, hogy mi a hamisságról, mit tudhatunk még meg. A hamissággal mit tudhatunk meg. És az örvendezésre. Hát lehet egyes esetekben azt gondolja, hogy valaki mással találkozik, találkozgat ez a férfi párja, ugyanakkor pedig, amit mondtam, hogy a függőségeivel küzd, amiről már mondjuk a múltban is beszéltek, hogy van a férfinek ilyen függősége, és továbbra is úgy gondolja a női fél, hogy megvan ez, és a férfi azzal küzd. Meg sem gondolja azt, hogy a férfiban
hát ilyen egyértelműen ott vannak ezek az érzelmek. De meglátjuk akkor, hogy érzések szintjén mit mutatnak a lapok, mit éreznek ők egymás iránt, hogyan éreznek ők egymás iránt, erről mit tudhatunk meg. Hogyan éreznek ők egymás iránt? Kettőt kérnék szépen a férfi részéről, hogyan érez a női párja iránt, mit érez? Mit érez a női párja iránt? És kettőt a nő részéről, hogy ő mit érez a férfival. Hát a férfi részéről az az érzés a domináns, hogy nagyon hiányzik neki a beszélgetéseik. Valószínűleg nagyon egy hullámhosszon voltak, nagyon megérintette a másik nő, vagyis hogy a másik fele, őt, ez a nő, és mert hogy közben most így láttam magam előtt egy olyat, hogy nem régen csináltam egy elemzést, és ott például a férfinak azt a életterületét érintette meg a nőnek egy bolygója, ahol a férfi azt éli meg, hogy ő megtalálta a lelki békéjét a nő mellett, és a kommunikációban találta meg. Tehát a kommunikáció volt a kettő között a kulcs, és például itt most ez jutott, vagy ezt láttam, ezt a horoszkópot itt magam előtt, az jött be, hogy lehetséges ilyen, hogy például amikor ezt a nagyon nagy elköteleződést érzik egymás iránt, akkor az azért van, hogy a másik félnek egy bolygója, egy valamilyen nevezetessége, azt az életterületet érinti, ahol az ember megéli a lelki békét, megéli azt minden rendben van, megéli azt, hogyha a másiknak a jelenléte elég ahhoz, hogy én boldognak érezzem magam, és nem kell, hogy szóljon hozzám, nem kell, hogy csináljon semmit sem, egyszerűen csak jól vagyok tőle, és most ezt érzékelem belőle, hogy neki ez a kommunikáció volt, jelentette ezt, hogy jól van, hogy ő vele meg tudod beszélni azt, amit senkivel mással nem tudott megbeszélni, mert ő értően figyelte és meghallgatta, és ez borzasztóan hiányzik a férfinak, és akkor megkérdezem azt, hogy mit tudhatunk meg az üzenetről. És a kevés pénzről. Az üzenetre, ugye ami kijött, az gyakorlatilag ugyanaz, hogy mint a másik. Tehát az, hogy nem beszélnek, az nagyon rosszul érinti, nagyon elkeseríti, elszomorítja. A másikra pedig az jött ki, hogy a férfi is gondolkodik azon, hogy lesz-e újrakezdés, ugyanakkor pedig azt érzékeli, vagyis azt gondolja, hogy nem lesz itt nagy újrakezdés, vagy nagy megújulás. Ezt most ő nem így éli meg, vagy nem így érzi. A nő részéről pedig beteges kitartást érzik, vagy érez. Tehát nem tudja, hogy mi az, ami őt emellett a kapcsolat mellett tartja ilyen mérhetetlenül, szinte már betegesen ragaszkodik ehhez a kapcsolathoz, és nem tudja, hogy mi az, ami miatt ennyire ragaszkodik, amikor pedig szeretné
valószínűleg elengedni, de akkor kérnék itt a hűségre, hogy mit tudhatunk meg erről. Mire vágyik? Igen, mert valószínűleg itt a férfi az kapcsolatban él, és arra vágyna a női fél, hogy a férfi egyedül legyen, vagy hát hogy ne kapcsolatba éljen, nem arra vágyik, hogy elváljon, hanem hogy más legyen a helyzet, és akkor itt ez a lényeg benne, hogy nem azt látom benne, hogy az lenne a nőben, hogy bárcsak elválna, hanem az, hogy inkább, hogy bárcsak ön egyedülálló lenne, vagy lett volna. Inkább ez a különbséget érzékelem benne. És a betegségre is kérnék szépen. Olyan, minthogyha féltékenységtől is szenvedne ez a női fél, hogy azért időnként féltékeny, és ennek kellene változnia, és megint ugyanaz jött ki, mint ott az elején, hogy itt ez az ellenség, tehát hogy a nőben lévő akadályoknak kellene feloldódnia. És itt elmondanám, hogy akik tényleg ikerlángok, és tényleg ezt élik meg, ez a kulcs momentuma az egésznek, hogy aki hát előbbre jár a fejlődési úton, a lélek fejlődésének az útján, annak ezeket a nehézségeket le kell gyűrni, tehát hogy ő neki magában a saját akadályait, a saját ellenségeit, belső ellenségeit le kell gyűrni. Le kell gyűrni magában azt is, hogy ő féltékeny legyen, le kell gyűrni azt is, hogy ő sóvárogjon a másik iránt, le kell gyűrni azt is, hogy egyáltalán ilyen gondolatai legyenek, hogy bárcsak így lenne, meg bárcsak úgy lenne, mert a fejlődési útjukon nekik, vagy hát főleg mondom annak, aki előrébb tart, neki az a dolga, hogy tulajdonképpen elengedje ezt az egész kapcsolatot. Úgy engedje el, hogy megértse azt, tiszta szívből megértse, hogy nem az a lényeg, hogy ez a férfi, vagy ez a nő tud engem boldoggá tenni, hanem én magamtól vagyok boldog. Tehát, hogy idáig eljutni, és ez lenne a cél. De ő még nem itt tart, ő még nem, még vannak benne akadályok, amikkel meg kell küzdenie. Bár mondjuk a legelsőnél ott az jött ki, ugye, hogy ő jól el van magában, de hát így azért belemenve látszik, hogy azért még van neki mind dolgoznia, van mivel eltölteni az időt. Ilyen lelkifejlődés segítő belső gyermek munkára kapcsolatosan is kereshettek egyénileg, mert arra is tartok konzultációkat. Én nekem az a meggyőződésem, hogy van az a szint, amikor már nem lehet a kollektív tanulásban részt venni, hanem már egyénileg kell fejlődni, és lehetséges, hogy ő is itt tart már például, hogy már egyénileg kell mennie, és segítőt kérni, hogy segítsen, ha ő magától nem tud tovább lépni, de ezt mindenkinek érezni kell. Az ikerlángoknál meg különösen fontos, ha le akarja rövidíteni az időt, mert egyébként húzhatja, hogy egyedül, vagyis hogy nem megy konzultációra, hanem majd ő megoldja, 10-20 év múlva igen, elképzelhető. De mondjuk ez le lehet akár 3-4-5 évre rövidíteni is, hogyha van, aki segít ezeket a belső akadályokat legyőzni.
És akkor még nézzük, hogy a következő időszakra mi várható ezek az ő kapcsolatukban, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról a következő egy-két hétben. Hogyan fog az ő kapcsolatuk alakulni? Hogyan fog fejlődni ez a kapcsolat? Hát lehetséges, ugye, amit itt az előbb elmondtam, hogy a nőnek kellene a saját ellenségével, belső küzdelmeivel foglalkozni, lehetséges, hogy ő nekiáll ennek, és mert ő maga is érzi, hogy itt ez egy kritikus pont, és elérkezett ahhoz a ponthoz, amikor már nem kerülheti ki, mert valahogy ösztönösen óckodunk ettől, és ebben nincsen semmi olyan, hogy szégyelni való, de egész egyszerűen így működünk, hogy nem mindig akarunk ezekkel szembenézni, és keresünk kibúvókat, hogy majd az jobb lesz, ez jobb lesz, és hogy bekapcsol úgy hívják, hogy van egy ilyen elnevezés, hogy spirituális ego, aki azt mondja, hogy én már annyi tanfolyamot elvégeztem, ezt én simán egyedül is meg tudom oldani, amikor ilyen stílusban kommunikálunk így magunkkal, akkor ott lehet tudni, hogy hát ott van a büszkeség, és az pontosan az alázatnak az ellentéte, márpedig egy Ikerláng útnak az egyik fontos megtanulni valója az alázat, a mindennek, a teremtőnek az elfogadása, és minden teremtett lénynek az elfogadása olyannak, amilyen nek megteremtették. És itt megjelenik még a kapcsolatban a szeretet és az összetartozás is. És lehetséges, hogy, mint ahogy mondtam, ha ő elkezd magán dolgozni, akkor benne elkezd fejlődni a belsejében a szeretet, elkezd benne kifejlődni a saját magával való kapcsolata, a saját magával való házassága, és ez a folyamat, ezt most itt nagyon jól mutatja, hogy tulajdonképpen ez egy ikerláng fejlődésnek a folyamata, hogy amikor elkezdi legyőzni magában a belső ellenségét, a félelmeit, a betegségeit, mindenféle aggodalmait, akkor egy idő után megjelenik a tiszta, őszinte, feltétlen szeretet, és ez a szeretet már magával szemben nyilvánul meg, és nincs rá szüksége, hogy férfi legyen, vagy bárki, akitől ezt ő megkapja, mert ez a szeretet már ott van benne. És megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt az ellenségről. Ellenségről mit tudhatunk meg? Mi tűnik el? A bizonytalanság eltűnik, és helyére jön az eltökéltség. És a betegséget is kérek. Hát a betegséget fölválthatja a mérhetetlen hit, és az elköteleződés, az ígéret, hogy amikor az ember azt érzi, hogy én valaha ezt vállaltam, vagy azt ígértem meg, hogy ezt én végigcsinálom, ezért elhiszem, hogy ennek van értelme, még ha nem is látom, és itt van a hitnak a kérdése. Tehát, hogy én ezt elhiszem, mert én megígértem valamikor, és hogy ezt végigcsinálom, úgyhogy a betegségnek ez az egyetlen, vagy hát az egyik jó ellenszere, hogy ezen átlépjünk és túllépjünk, és akkor utána, amikor már megvan ez a hit bennünk, akkor utána tud megerősödni bennünk ez a belső és feltétel nélküli szeretet érzése. És a házasságra kérnék szépen még.
Igen, tehát amikor ez megtörténik, hogy már magunkkal is jól el vagyunk kapcsolatban, akkor a szomorúságot is a, a sorsnak a kegye folytán már nem úgy fogjuk megélni a szomorúságot, ahogy eddig, hogy hiányállapotként, hanem egyfajta lelki békével. És, és itt én azt gondolom, hogy ez egy nagyon pozitív változást indít majd így el. Úgyhogy ezt lehet most látni az ikerlángoknak a kirakásában, a következő dinamikájában, a következő fázisában. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, köszönöm, hogyha megírjátok, hogy mit gondoltok ezzel kapcsolatosan. Ha egyénileg szeretnétek, vagy bármire kíváncsi vagytok, akkor nyugodtan írjatok, a lenti elérhetőségeken megtaláltok, bármelyiken. Megnézhetitek a honlapot is, ott is egyre többet töltök most már fel, most már lassan működőképes is lesz. Csinálgatom, mind a mindfulness-szel kapcsolatban, mind az önismerettel kapcsolatban töltögetem fel lassan tartalommal az egészet, úgyhogy köszönöm szépen még egyszer, és mindannyiótoknak minden jót kívánok, sziasztok!